Igaz szabad. A rendszer tiszta, edett a mikrofonnál. Figyeld a bosszút! A címe katyó piros volt, de én nem hátráltam. A felesleges fájlokat a sötétbe zártam. Tűnt róla a sitei, repül a szemét. A gépem újra érzi a ninja erejét. 20 giga volt, csak most már mindegy ragyog. Látjátok srácok, én a leggyorsabb vagyok. Falides a bita, a ninja szintiszta. Ki ellenem jön, nem nézett már vissza. A fizetettem néző már a kaputnál áll. A bitet tovább, minden falat átvág. Fog a doppal, jön a beatpad. Mindent raktam ma a digitális népben. A barátom 6000-nél, én meg az úton. De a basszus